Puszi. Puszi. Fújd el, Manó. És fújd el a gyertyát. Fújjuk el először. Na, fújjuk el. Fújj el. Na, segíts elfújni anyára. Na, másikat is. Segíts. Segíts. Na, még egyszer. Na, még Fújd el a egyszer. gyertyát, Manó. Várjál még. Fújjuk el még egyszer. Nézd csak, itt van. Segíts elfújni. Még? Manó! Még? Fújjuk. Fújjuk. Még? Még egy kicsit. Boldog születésnapot, anyá! Köszönöm. Puszi, puszi. Ha már most hova fújod, Manó? Puszit. Nem kaptam puszit. Hm? Már elfújtuk. Már elfújtuk. Na? Ő az első, aki eszik belőle. Azt hiszem. Manó! Már nincs gyertya.